jó volt. Többször balhőzött. Igen? Lehet, hogy akkor tétkezte nektek. Vagy amikor csöndben voltak. Vagy amikor csöndben. Most azért meg is lett nyírva, meg is fürdettem, és Stresszes napja rögtön volt. itt is hagytam. Igen. Tehát De nem, szóval olyat nem csinált ma sem, mint amikor legelőször. Akkor Meg amikor kezdett el az megint, idő amikor volt. vittem le az Ozit, ezt Meghallotta a kirontott. Megint hangját meglát az ezt a Ozinak. rohadt fehér cipőt ott kint, azt hitte, hogy a kutya. Megint elkezdett rugatni az uzót. jó, hát van ilyen. És akkor érted, akkor beindul az egész ház kutyája. Mert az uzóka megy sétálni. Leo! Szia. Igen, szó is. Dehogy is, hát ez mindenkinek örül. És a kis mol, hogyha ilyen vagy, akkor nem szeretlek. Nem vagy a barát. Szól, Leo, mi morogsz? Pisamat így. Na, ennyi pisamat. Azért azt gondoltuk, hogy szőr alatt nagyobb a test, nem? Tehát... Legalább van valami kölyök, háj vagy valami, de hát semmi. Kis, olyan igazi nyúrga kamasz, nem? Igen. Hogy olyan semmi nincs. Hol, az a kis fekete, a vége volt, az olyan aranyos, jól látni. Most meg tiszta zsemles színű. Egy csík van, aha. Igen. Meg ugye a farka, meg a feje, meg a füle van a vége. hátán, ennek a piszkutának. Ne haragd az én kutyámat, te kutya.